Szevasztok! Bomba, kóla, első rész. Ebben kóla van amúgy, mert a múltkor megittam már a bombát belőle. Kicsit arrébb ülnék, csak pont itt, ezen a részen, ahol fogom. Itt van egy pókháló, és egy iszonyat nagy pók van rajta, ezért nem tudom oda, nem tudok valamire a szélére ülni, bár ide tudok ülni így. Igazából nem tudok nagyon nagy dolgokat mondani. Van egy illető a YouTube-on, most nevét nem akarom kimondani, nem akarom reklámozni, de megemlít folyton a videóiban is, és mond olyan baromságokat, hogy mi az eszem eldobom. Hát most már elég régóta videózom, és elég sok videót csináltam már. Mindig kitaláltam valami újabb és újabb dolgot. Folyton próbálok olyan kihívásokat csinálni, ami nem sikerül, de viccesnek tűnik. Próbálok olyat csinálni, ami sikerül. Nagyon sok videó van, ami direkt olyan szar videó, mert de ott van a szömörzős videó. Én nem akartam igazából azt feltölteni, sokat gondolkodtam rajta, most feltegyem, ne tegyem, és felraktam, mert tudtam jó, hogy meg fogják nézni. Elég sokan. És az ember, hogyha ezt így tudja, hogy valamilyen videót felrak, és ezt megnézik, rengetegen, körülbelül már 600-nál jár, ha jól tudom, hát már bőven. Akkor érdemes volt felraknom, mert tudom, hogy tetszik neki. Részben tetszik, meg néha szánalmasnak tartják, néha viccesnek. Úgy vagyok vele, hogy a videózom. Egyrészt magamnak csinálom, mert ezzel tehát magamnak okozok boldogságot azzal, hogy videózom. Másrészt meg, hogy valakinek tetszik-e, amit csinálok, vagy nem tetszik, azt ő maguk eldönti. És hogy feliratkozik-e a csatornára, vagy nem iratkozik fel, az is az ő dolga. Hát én most nem szólhatok minden egyes emberhez az utcán, vagy nem írhatok rá mindenkire a Facebookon, Instagramon, hogy kövessetek be, meg írjatok, meg egyebek, hanem majd ők maguk eldöntik, hogy mi van. Akik akarnak Facebookon követnek, akik akarnak Instagramon követnek, rám írnak egyebek, nem mindig írok vissza, már amikor észreveszem is be vagyok jelentkezve az Instagramba. Facebookon meg nem tudnak üzenetet írni az oldalon, mert letiltottam, nem felesleges. És azt gondolom, hogy a videózás azzal jár, hogy mindig lesznek támadások, mindig lesznek emberek, akik megpróbálnak úgymond oltogatni, és megpróbálnak lehúzni. Ugye mindig annyira mondják, hogy trash, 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 trash. Nem tudják elhagyni ezt a dolgot, hogy trash. Tehát nem értem, hogy miért hajtogatják ezt. Mindegy, tehát ma már mindenki trash, tehát még a profi táncos is trash minőséget alkot, holott ő mozog, táncol. De mindenki annyira full HD-ban és egyéb nem tudom milyen videó minőségben gondolkodik meg, hogy a hangra a legjobb legyen. És ugye a Cibók Lászlónál láttam a kommenteket, és szörnyű, hogy a kommentek 100%-a, vagy akár a 100%-a csak arról szól, hogy milyen a minőség, milyen szar a minőség. Én nézem a videóit, már hogyha olyan a videó, aminek tényleg a hangminősége nem olyan jó, akkor nem nézem, mert akkor azt mondom, hogy nem nézem végig. Most néhány videónál tényleg én is észrevettem, hogy a minőség nem olyan jó, mármint a hang, tehát a hangot nem hallod úgy, ahogy kell. De az, hogy most minden egyes videóhoz oda beírja valaki, hogy a minőség milyen rossz, meg hogy a hang, meg egyebek, felesleges. Majd eldönti, hogy mit akar, nem? Azt gondolom, hogy ez ilyen dolog. Milyen jó az a B betű, nem? B. B mint boldogság. B mint bizalom. B mint barátság. B mint bolondozás. B mint bolondok, vagy B mint barmok, vagy akármi. Tehát ez a B betű, ez kurva jó. Már bocsánat, a csúnya beszélni. Nem szoktam csúnyán beszélni, baszki. Ah, gyerekek. Most elkezdtem nézni, megnéztem a Hobbs és Shaw filmet. Hát gyerekek, az a bajom vele, hogy tehát mozis, amit felraktak ugye a torrent oldalra, letöltöttem és mondom megnézem. De tele volt ilyen bugyuta, semmit érő reklámokkal.
egy mozi felvétel. A hang az borzalmas, a képminőség borzalmas volt, de végignéztem, bevallom őszintén, hogy a filmmel semmi problémám, zseniális a film. Majd megpróbálom úgy megnézni, hogy jobb minőségben és jobb képi világban, jobb hangminőségben, mert így nézhetetlen volt ez az egész. Meg letöltöttem a Pikachu detektívest, ezt a Pokémon Pikachu detektív filmet, tehát most nem tudom, hogy most az is mozis lesz, vagy nem. Nagyon sok olyan filmet néztem meg, ami mozis volt, és nem értem, hogy a moziban miért kell felvenni, tehát a filmet. Egyrészt meg semmi értem, meg azt feltölteni a torrent oldalakra, és akkor azt így hirdetni, hogy akkor szedd le, töltsd le, és akkor letöltesz egy filmet, mert éppenséggel nincs kedved most azért moziba beülni, hogy megnézd, meg hát otthon csak jobb, mert akkor mész vécére, amikor akarsz, meg akkor mész ki kajáért, amikor szeretnél. És a mozis felvétel az kúra rossz, tehát nem szeretem. Tehát sokkal jobb, amikor minőségi a felvétel, a képi világ is, meg a hangi világ is, mert a hang is fontos, meg a képi. Tehát adját azt az élvezetet, amit elvárnál, mondjuk egy moziban persze. De az meg zavaró, amikor bennülsz egy moziba, és a tömegben mindenki röhög. Nem mindenki, de mondjuk úgy, hogy valamikor mindenki röhög, zavaró. Mondjuk van egy ember, aki ott ül, például mondjuk én ülök a moziban, és elkezdenek röhögni olyanon, amin én nem röhögök. És zavar, mert én élvezném a filmet, és nem tudom élvezni, mert olyankor röhög, amikor tehát baromságok miatt röhög. Valaki, amikor komoly jelenet van, azon is röhög, amikor tényleg vicces van, akkor értem, hogy röhögni kell, de van, aki már szándékosan végig röhögi a film elejétől a film végéig az egészet, vagy bealszik a filmen, és igazából a film végén felébred, és azt mondja, hogy hú, de kurva jó film volt, holott végigaludta az elejétől a végéig a filmet, és nem szóltak neki, hogy te figyelj, itt zajlik az élete, meg alszol, álmodozol, lehet, hogy megálmodta a filmet, míg a film valójában le lett vetítve. Engem zavar mondjuk a mozi, mert nem szeretem a tömeget, nem az emberekkel nincs gondom, mert szeretem az embereket, csak zavaró, amikor többen vagyunk, és olyanon nevet, amin én nem tudok nevetni, meg zavaró egy kicsit, hogy mászkálnak, ordítoznak, vagy beszélnek, vagy éppenséggel akkor kell neki leülni, felállni, tehát meg akkor nagyon magas emberek ülnek eléd, és semmit nem látsz. És hiába mondod, hogy figyelj, nem szólhatsz azért, hogy jaj, magas vagy, mit tudom, vágd le egy centit a lábadból, vagy a magasságodból, vonjál vissza. Egyetlen egy filmen voltam bent a holnap után, most így a színész nevét nem tudom megmondani, de az, amikor a katonaságon újraéled és meghal, akkor többször meg kell neki halni. Itt tudni fogjátok a színész csávó nevét, meg van egy csajsz, amikor lelövik, akkor megint meg kell halnia, megint. Aztán a holnap után az a címe. Vagy valami ilyesmi lehet a film címe, nem tudom. A moziban nincs probléma, mert oké, legyen mozi, menjenek moziba az emberek, csak ne zavarják egymást, tehát ne nevessen olyankor, amikor valaki élvezné, vagy valaki élveznék a filmet a lényeges részeknél, tehát beleröhög, beleordít, beleköhög, szándékosan, vagy dobálja a kukoricát, kijönti a kólát, vagy mit tudom én, fejbe dobja a másikat, papírra, vagy bármivel, tehát nem jó ez. Tehát sokkal jobb, amikor azért jobb otthon nézni, mert otthon akkor nézed, amikor akarod, megállítod, kimész, kaját viszel be, ha akarsz, akkor otthon is tudsz venni popcornt, kukoricát, popcornt, kólát és ennyi. Tehát azért felesleges költeni még pluszban, hogy te nézzed a filmet, mert igazából otthon olcsóbban kijössz. Ha mondjuk megvan a film, vagy eredetiben megvan a film, akkor berakod a gépbe, vagy a laptopokba, vagy a bármilyen lejátszóba, és végignézed a filmet. A Stallone filmeket imádom. Jason Statham filmeket imádom. Steven Seagal filmeket imádom. Jackie Chan filmeket imádom. Bruce Lee filmeket imádom. A Texas Coppola régebben néztem, az egy sorozat. Ő mondjuk már visszavonult, de neki is voltak filmjei. Feláldozhatókban szerepelt. Feláldozhatókat imádtam. Szerettem. Lesz újra Feláldozható sorozat. Stallone 73 évesen se áll meg, aktív, én örülök neki, hogy aktív, bár azért az emberek elgondolkodnak rajta, hogy miért nem vonul vissza. Miért vonuljon vissza? Ha bírja, akkor csinálja, nem? Tehát ez a leglényegesebb dolog, hogy ha élvezi, csinálja.
Ennyi. Meg rátérhetnénk így a zenére, hogy az autótyúnos felvételek, nagyon sokan használnak autótyút. Én a szórakozás kedvéért csinálok autótyúnos felvételt, tehát én ebből nem tudok hasznot húzni, meg nem is akarok. Bár lehet, hogy tudnék belőle hasznot húzni, biztosan, mert azért azok a szövegek, amiket nagyon sokan így rappelgetnek, ott van a King Moro Sound, ott van a Mi is, ott van a Lemon Prala. A Lemon Pralát nem szeretem, nem csídom a srácot, nem az én világom ő. Mi se szeretem igazából. Egy-két zenét hallottam, de nem hallgatom. Tehát hallottam, de nem hallgatom. Tehát nem követem nyomon Misnek az életét. Bár rengeteg botrányt és balhét csinált, amivel még több követője, még több hallgatója lett. Lil G-t például hallgatom, imádom, a Kapartok című száma zseniális lett, a videóklip fantasztikus, és a szöveg az tükrözi azt, amit az emberek csinálnak másokkal. Tehát, hogy folyton degradálják, szidják a másikat. Ilyen ez a világ. Tehát sosem fog megváltozni, sosem lesz az, hogy mindenki mindenkit elfogad. Olyannak, amilyennek, nem? Miért nem élhetünk békében és szeretetben? Kérdezem én, tehát hogy miért nem tudunk úgy élni, hogy jó legyen, és hogy fontos legyen ez a dolog. Ezek ilyen dolgok, én azt gondolom, hogy ezeket így lehet, nem tudom, tehát azzal lehet visszafogni ezeket a negativitásokat, hogyha reagálsz rá, vagy nem foglalkozol vele. Nagyon sokan nem foglalkoznak. Ott van a Bartos, aki mondta az egyik videójában, hogy nem foglalkozik a kommentekkel, és tök nyugodt élete van, és nem stresszel, mert ha foglalkozna a kommentekkel, akkor ideg összeroppanást kapott volna. Ott van a Molnár Krisztián, hihetetlen nagy forma a srác. Én nagyon bírom őt. Tehát egy nagyon jó gyerek. És iszonyú jó bulikat csinál a live-ban. Nos, azt gondolom, hogy szerethető emberek vannak a világon, már aki azt tudja mondani valakire, hogy szerethető. Engem se szeretnek, de igazából nem tudok vele mit kezdeni, és szeretek mindenkit, de még se kezdek el senkiről semmit mondani. Nekem is vannak véleményeim, én is el tudnám mondani a véleményemet. De nincs értelme, mert akkor olyan videók készülnek, amiben mindig mindenkiről elmondom a véleményem, név szerint, és ezt, és ezt, és amazt. Ennek nincs értelme, azt gondolom. Na jó van, gyerekek, ennyit szerettem volna a Bomba Kóla első résszel. Találkozunk a következő részben, folytatjuk, és beszélünk a következő nagy dolgokról. Rengeteg érdekes témát fogok nektek hozni a Bomba Kóla fejezettel. Egy új sorozat, új fejezet. Na, sziasztok!